Stábunk a Makovec téren találkozott a táborozókkal, akiknek az alkotáshoz jó táptalat nyújtottak az organikus épületek. Cibolya Kálmántól, a makói videóműhely vezetőjétől megtudtuk, hogy az együtt töltött napok alatt a fotózás és a videózás alapjainak elsajátítására helyezte a hangsúlyt. Mint mondta, elégedett mind a 25 gyermek teljesítményével. Ifjú tanítványai nagyon szorgalmasak voltak és kreatívan álltak a feladatokhoz. Ezen a héten az volt a feladat, hogy egy kicsit megtanuljanak látni. A látás azt jelenti, hogy észrevegyenek olyan dolgokat, amit egy átlag ember az nem vesz észre, elmegy mellette a fényt, az árnyékot és egyéb dolgokat. Az első két napban a múzeumban dolgoztunk, skanzen, és kiállító termek, minden olyan dologra lőttek, amit érdekesnek találtak. A szerda, csütörtök, pénteken pedig a könyvtárba, számítógépes terembe megszerkeszthették a fotóikat. A gyermekek saját technikával dolgoztak. Volt, aki fényképezőgépet, még más mobiltelefont, vagy éppen tabletet használt a fotók elkészítéséhez. Nagy Mira Hanna és Nagy Sophie Lilian is a résztvevők között voltak. A testvérpár az élményeiről mesélt televíziónknak. Nagyon sokat vagyunk a lányokkal, inkább a lányokkal vagyunk, de tényleg ők is nagyon sokat fotóznak. Együtt is van olyan, amit az egyikünk kitalál, a másikunk hozzárak, és akkor összerakjuk, és úgy fotózunk le valamit, mondjuk. Én pedig azt szeretem ebbe az egészbe, hogy közösségbe vagyunk, és nem vagyunk egyedül. Én leginkább növényeket fotóztam le, meg ilyen, csak ilyen természetfotókat. A József Attila Városi Könyvtár és Múzeum dolgozói több mint 20 tematikus tábort hirdettek meg a nyárra, a programok egészen augusztus végéig tartanak. A foglalkozásokról az érdeklődők a képernyőn látható weboldalakon tájékozódhatnak.